csinál, mint a Ludwig. Kelljen pukkad. Kelljen, nem akarsz te is menni oda a mamához? Ez érdekes, nézd! Nem. Nem látszik a mama. Nézd, Kelljen, desen. Nézd, hogy Orlando. Juhu. Kelljen, gyorsan mész, és akkor kapsz valamit. Hol vagy, Kelljen? Pukkadsz. Rúgd meg a mamát gyorsan az ágy alatt. Rúgd meg. Ez ki mama? Én tudom, hogy kell csinálni. Nézd, igen. Orlando, ide kezel. Így nézd, Kelljen, mit csinálunk? Ez érdekes. Ide kezel, mint, igen, így, és te így, és akkor te Kelljen ide. Desen! Jól légy szíves! És aztán kapsz valamit. Nem kapsz semmit. Puszit.